Sziasztok! Ebben a videóban egy nagyon izgalmas új dologba vágok bele. Meg fogunk nézni egy NBA mez gyűjteményt, éppen Bálinthoz tartok, és megnézzük, hogy mit harácsolt össze az elmúlt időszakban, úgyhogy tartsatok velem, nagyon izgi lesz. És itt is vagyunk, megérkeztünk. Ő itt Bálintunk. Hello. Magyarország legnagyobb EU champion gyűjtője, és most lehetőségünk nyílik bepillantani a titkos rejtegetett szekrénybe, ahol ezekre találunk. Bálint, kérlek, segíts nekünk, hogy mit érdemes ezekről tudni. Mutass esetleg egy-két szép darabot innen. És közben meséld el, hogy kezdődött a NBA mezekkel való szerelem. Itt főleg USA Champion és Swingman mezek vannak. Gyakorlatilag minden korszakból. Illetve Authentic Champion mezek. Nézzünk csak valami autentiket. Hoppácska. Ez egy 40-es Allen Robinson Champion Authentic. Ide helyezzük. Illetve egy jó gold logós Authentic Hill. Tehát itt fellógatva, biztos nem véletlen az, hogy így fellógatva így ezek a varrott mezek, vagy mi alapján kerültek ide a szekrénybe, mert tudom, hogy több spot is van a lakásban, amik mezeket rejtenek. Azért vannak fellógatva, mert nem szeretném, vagy varrott a mez, vagy pedig nem szeretném, hogy meggyűrődjön a print. Például az USA Champion mezeken. Aha. Wow. Azt figyeld, ez mi ez a Pistons? Ez egy Rodman mez. Na, mondom, hogy itt mindenféle ingyenségek kerülnek elő. Van még egy Reebok Authentic Michael Red mez is. Gyönyörű. Micsoda szépségek. Ez ritka darabnak számít? Hát nem tudom, mennyire ritka. Nem sokat láttam. Ennek én ezüstöka. Igen, amúgy érdekes megnézni, hogy mennyire másképp értelmezte az Authenticet a Champion és a Reebok. Ugyanaz a csapat, ugyanaz a korszak nagyjából. És egészen máshogy néz ki a két mez. Na. Már lassan egy összehasonlító videóba is belecsapunk. Van itt még valami fincsi dolog ebben a szekrényben? Ez a kedvenc szériám. Champion EU Warrott Hardwood Classics. Ez gyakorlatilag a Swingman mezek elődje, vagy te hogy neveznéd ezt? Hát ezt mondanám, igen. Ami ugye Champion, de már varrott történet. És nagyon érdekes egyébként, van ilyenből Reebok mezem is. Most ha megnézzük a kettőt egymás mellett, akkor látszik, hogy itt csak az anyagot festették meg, míg itt meg egy teljesen más jellegű anyagot belevartak a mezbe. Nagyon király, hogy ilyen részletekre figyelsz. Így nem érzem egyedül magam a videóimmal, amiben hasonlítgatom ezeket a részleteket. De hát van itt még máshol is mez. Húha. És ide mik kerültek? Akkor itt is ugyanazok találhatók. USA Champion mezek, illetve Swingman mezek. Ez itt nekem feltűnik, ez a Vancouver mez, ez micsoda? Ez egy Adidas Hardwood Classics MyVivi mez. SS a méreted? Igen, ezt jól látod. Szuper, ez egy nagyon szép darab. Itt, amit érdemes megnézni, ez a mintázat, és hogyha megfogja az ember, akkor ilyen baromi jó anyagból van megcsinálva. Ez a passzé mintázat a csomó NBA mezről hiányzik, csomó Vancouver mezre nem rakták rá. Ez nagyon király. Nézzük a gyűjtőt. Mit mutat még a gyűjteményéből nekünk? Ez igen. Én ebből egy Championt vadászok már 1000 éve, de olyan horribilis, meg annyira ritkán kerül fel, meg bukkan fel. De ez is egy nagyon szép darab, Swingman verzióban egy réjelen. Bucks. Akkor már itt a Champion. Itt a Champion verzió.
csak Glenn Robinson nem jelen, de ettől függetlenül ez egy nagyon-nagyon durva, ritka gyűjtői darab, azért is akartam mindenképp eljönni ide a Bálinthoz, és hál' Istennek sikerült rábeszélnem, hogy mutasson nekünk a gyűjteményéből, mert tudtam, hogy itt nagyon sok olyan dolog lapul, ami érdemes megnézni. Megrödi, ha nem tévedek. Így van. Swingman, Toronto Swingman. Hát igen, itt a 90-es éveknek a örök klasszikus dizájnjai előkerülnek ebből a két szekrényből. Ott látok ott egy All-Start, meg van valami Denver is ott a szélén, olyan jó színek vannak. Van egy All-Star Grant Hill. Igen, hát ez nekem, mint Grant Hill. Ez neked ismerős lehet ez. Ez nekem ismerős, mert nekem is megvolt, de én már képzeld el, már elpasszoltam. Hát ez sajnálattal hallom. Hát igen, én is most, hogy látom, hogy milyen szép. Denverre voltál kíváncsi? Igen, a jó színei vannak ennek a Denver meznek. Igen, Ez egy Lawson? Ez egy Ty Lawson, igen. És egy Revolution Turvy. Látom, itt már könnyű rájönni ebből a kis kockázódásból, vagy pöttyöződésből, az anyagából. Szóval azt mondd már nekünk, hogy így kezdesz belejönni te is, hogy kezdődött? Miért kezdtél el gyűjteni, mikor? Hát ez a kosaras kártyákkal kezdődött 96-ban, és akkor utána átteveztem a mezekre. Gyerekként. 96-tól gyűjtesz akkor? Nem, az első mezem az 2001-ben lett meg. Az egy Vince Carter EU Champion mez volt. És akkor lett egy pár mezem még gyerekként, majd egy 10 évig semmi, és akkor 2015-ben ráakadtam az NBA mezek csoportra Facebookon, és onnan elindultam a lejtőn. Szóval az NBA mezek csoport volt az indukátor gyakorlatilag? Egész konkrétan, igen. És azóta gyűjtesz aktívan újra? Azóta. Ez micsoda? Jerry West? Ez egy Jerry West. Champion. EU Champion. Ez is a Swingman mezek elődje. Ez is egy gyönyörű darab. Azt hiszem, hogy lesz némi nyálcsologatás valószínű a videó nézése közben. Van esetleg a gyűjteményednek, tehát van olyan típus, amire fókuszálsz, vagy mindenféle NBA-mez gyűjtesz? Főleg EU Champion mezeket gyűjtök, úgyhogy készültem is nektek. Na, nézzük meg. EU Champion gyűjteménye. Hoppá. Itt már ki van készítve egy kis adag. EU Champion. Miért pont EU Champion? Eredetileg azért, mert ezek hasonlítottak legjobban arra, amit a játékosok a pályán viseltek, és megfizethető áron volt, és az anyaga gyakorlatilag elnyűhetetlen. Úgyhogy ezért tetszett annyira. Elég szép kis adagot szedegettél össze belőlük, ahogy nézem. Van itt ebből a pakból olyan, ami különösen kedves számodra, vagy mit tudom én, különösen ritka? Hát van ez is, az is. Nézzünk, keressünk A legelső mezemet meg tudom mutatni. Ez a Vince Carter mez volt. Ez amúgy legelső, hogy a 90-es években, vagy most az aktív? Ez a 2001 és első mezem. Annó általános iskolába ebbe jártam, suliba. Ez volt az első. Ez egy alapdarab. Aztán ami viszonylag ritka, mondjuk ez a Vancouver Grizzlies. Hát ez nem viszonylag ritka, hanem kurva ritka. Ez XL-es vagy gyerek XL-es? Gyerek XL-es. És itt is a passzé tartalmazza ezt a király mintát, ami annyira ritka, mint az állat. Illetve itt ebben a pakban van egy pár kimondottan ritka, mondjuk ez az All-Star. Fú, az elég kemény. XS-es All-Star mez. Melyik évnek az All-Starra? Tudod? Ez a 93-as 3? 2? Mindegy. talán. De mi ezeket gyűjtünk, a NBA történelméhez nem értünk. Ez nagyon durva. Petrovic. EU Champion Nets mez. A Petrovic mezek amúgy is ilyen Szent Grál-ként működnek, de EU Championba én szerintem még életemben nem láttam Petrovic mezt. Ez nagyon kemény.
Itt Még egy olyan mez, amit nem sokat látni. David Robinson. EU champion. Brutko. Vagy említhetném ezt a Rashid Wallace-t is például. Az nagyon kemény. Na, ezt kéne megvásárolnom. XL-es. Rashid Wallace. EU champion, ez beszarás. Beszarás, hogy miket rejtegetsz itt. Az a ízése semmi, amit fogdosol, ez a fehér jazz, és ahogy látom, 2 is van egyből belőle. Egy melón. És egy stock. Mellé egy Stockton. A páros. Megbújik még egy... Valahol megbújik még egy... Egy Atlanta Hawks, a Stacey Ogmon is. Lassan mentőt kell hívni a nézőkre szerintem. Nagyon durva. Nagyon durva. Itt az EU championok közül neked van személyes kedvenced? Van. Személyes kedvencem, hát... Ami lehet, hogy azért kérdezem, mert nem mindig ritkaság alapján nem lesz alakul egy ki. ritka darab. De egy nagyon szép. Ez a véleményem szerint ez a A fásgár. ez. Ez nekem is nagy mumusom. Ugye itt az a háttérsztori, hogy nagyon kevés Minnesota meznek a passziában van benne ez a fás minta, és amikor mindig föltűnik, akkor mindig le kell csapnom rá. De 3 színből megvan nekem is ez a fásgárnő, de ez egy nagyon szép darab. És szoktál hordani mezeket? Vagy hordod is őket? Hát viszonylag ritkán, inkább a szekrényben vannak a mezek, de néha nyáron egy melegebb napon azért előkerül Föl rántod. egy darab. Ez az egyik kedvenc dizájnom. Hát ez nagyon szép darab. És olyan jó a fényünk is, hogy le vagyok nyűgözve. Milyen jól néz ki. Ez a nagy mezkupac. Egyébként ez a pak, ez tele van ritka mezekkel, én ugye kicsit belsős vagyok, tudom, hogy mi a szitu. Tehát például ez, ami itt kilóg Memphis mez, ez se egy túl mit akarok mondani, túl könnyen beszerezhető darab, vagy túl sűrűn előforduló. Hát ebből 3-at láttam életemben, abból 2 megfordult nálam. Memphis Gasol. Őrület. Itt van egy fehér Toronto mez is, mellette egy Suns, és ami ott kilóg, egy Darius Miles Cleveland mez, az, hát sajnos azt meg kell vásároljam előbb vagy utóbb. Nem lehet kicsavarni a Bryant kezéből könnyedén semmit. Nem adja olyan könnyen, mint én szoktam. Ez is például nekem egy gyönyörű darab, mert én szerettem Miles-t. Illetve ez szintén Magic Johnson, EU champion. Itt kb. Hány mez van itt a szőnyegre ki? Hát ez durván 100 mez a szőnyegen. Tehát akkor 100 EU champion mezed van. Igen, ez az összes. Lehet, hogy ezzel tényleg viccen kívül Európa legnagyobb EU champion gyűjteményének a címére pályázol. Van esetleg olyan sztori, ami ilyen mez mögötti sztori, akár beszerzéssel kapcsolatban, vagy olyan mez itt a gyűjteményedben, aminek sztoria van? Vagy nincs igazából ilyen? Hát ennek a meznek van egy sztoria. Nekem megvolt ez a mez 2002-ből, Spanyolországba vettem, majd később eladtam a csoporton keresztül, és utána nagyon megbántam. És utána gyakorlatilag 2 év volt, mire újra be tudtam szerezni azt a mezt, mert annyira nem találtam sehol. Úgyhogy vannak ilyenek, amikor az ember megbánja, amikor elad egy mezt. Ezért nem adsz el. Vagy ezért... Többek között ezért sem adok el azt a videót túl sok mindent. Igen. Van olyan mez, amit még attól függetlenül, hogy itt már elég szép kis gyűjtemény állt össze, attól függetlenül mindenképpen szeretnél, hoppá! Ez micsoda? Gyerekek, kérlek, segíts nekem. Őrület, bazd meg. Scottie Pippen Blazers EU Champion mez. Ilyet én nem láttam nagyon. Még USA verzióban sem nagyon. Az EU Champion verziók ugye ritkábbak, már európai gyártásúak.
De hát erről egyébként találtok a csatornámon videókat, hogy mitől EU Champion az EU Champion. Szóval azt kérdeztem pont, mikor rábukkantam erre a szépségre, hogy van olyan, amit mi mindenképpen szeretnél megszerezni? Van, az még pedig egy Milwaukee Bucks Tony Kukoc mez. Én úgy érzem, hogy ennek is van egy sztoria valószínűleg. Tudom, hogy létezik, de sajnos eddig elengedtem, illetve megvan a párja. Fehérben van egy Milwaukee Bucks mezem valahol. Meg is van. És ezt a mezt keresem lila verzióban, amit még csak Kukocsba láttam. Szóval szeretnél egy EU Champion Tony Kukoc lila Bucks mezt. Illetve minden olyan EU Champion mezt, mert nem tudom, hogy létezik. Hát ez egy ilyen kis plusz ilyen faktor ebbe az egészbe, hogy olyanokat szerez be, amiket még nem láttál, vagy olyan ritkák. Az a legnehezebb ebben az egészben, hogy az EU Championok idején még ez nem volt dokumentálva, akkor még nem volt internet, nem voltak ezek sehol meg egyben, hogy mik azok a mezek, amik léteznek, ezért ez csak szájhagyomány útján terjed gyakorlatilag a magyar mezközösségben, hogy ki mit látott, és tényleg nem tudni azt, hogy mik létezhetnek. Például én kétlem, hogy ne lett volna a Milwaukee Bucks-ból szarvasos EU Champion mez, viszont még soha az büdös életben nem láttam. Szerintem senki se. Hát, de miért ne lehetne? Nagyon kemény. És hát a Google sajnos nem tud segíteni ezekben a dolgokban, mert senki nem lehet biztos abban, hogy milyen mezek voltak valaha legyártva a Championból. Te, akinek ilyen sok meze van, mit tanácsolnál, hogy miért jó gyűjteni, miért érdemes gyűjteni, vagy miért nem érdemes gyűjteni? Te mit tanácsolsz, érdemes-e vagy nem, és ha igen, akkor miért? Vagy ha nem, akkor miért? Hát én a mezek szeretetért, meg az NBA szeretetért kezdtem el a gyűjtést, és ez a mai napig megvan. Tehát én a mai napig minden egyes mezhez tudok úgy viszonyulni, hogy de jó, hogy megvan, és mondjuk nem vettem elő fél éve, de amikor előkerül, akkor úgy nézek rá, mint amikor megszereztem, és újonnan bekerült a gyűjteménybe. Én mindenképp tanácsolom a gyűjtést, mert szerintem egy jó hobbi, kétségkívül költséges, de hát az embernek kell valami káros szenvedély. Ha már ilyen brutális mennyiségű EU Champion mezbe futottam bele, akkor megkértem a Bálintot, hogy állítsa össze a saját személyes top 4 EU Champion mezét, amit meg is tett. Ide van kirakva elém. Miért ezek kerültek a top 4-be? Itt látunk egy New Orleans Chris Paul EU Champion mezt. Az biztos jó ritka. Ilyen Chris Paul azért került bele a top 4-be, mert nem is tudtam, hogy létezik New Orleans Hornets ebből a dizájnból EU Championban. Úgyhogy amikor megláttam, akkor azonnal el kellett hoznom. Szép darab. Ő a top 4-be az első. Itt egy Warriors Joe Smith. Így igaz. Ő azért került be, mert ezt a mezt körülbelül 2 évig vadásztam. És soha nem találtam megfelelő állapotban, illetve ez szintén egy nagyon ritka mez. Igen. Az egyik kedvenc dizájnom ez a Warriors. És kiemelném az oldalán ezt a villámot. Nagyon kemény. Sokkal jobban tetszik, mint a jelenlegi Warriors design. Wow. Ez mi az a narancsága? Ez egy Charlotte Bobcats Emek Okafor. Okafor. Szintén nem tudtam, hogy létezik Bobcats EU Champion mez. Aztán fölbukkant. Aztán egyszer csak fölbukkant. És az utolsó egy Grant Hill. A végére hagytam egy klasszikust, ez nagyon sok embernek megvan, nem is különösebben ritka, bár azért ritkábbnak mondanám. De nekem ez az egyik kedvenc dizájnom ebből az időszakból. És ez az egyik kedvenc mezem. Nagyon szépen köszönöm, hogy beengedtél ide az otthonodba, és megmutattad itt a féltve őrzött gyűjteményedet. De remélem, hogy ez tetszeni fog másoknak is, illetve hogy látják, hogy azért elég komoly magyar NBA mez gyűjtői bázis van, és lehet, hogy ők is
esetleg inspirálódnak, és emiatt így csatlakoznak ehhez. Úgyhogy köszi szépen még egyszer, és további jó gyűjtögetés neked. Köszönöm szépen. Eredményes vadászatot. Köszönöm.